Jövőt építő generáció egyesület, valamint a Budapesti Belvárosi Játékóvoda szervezésében lehetőségünk volt megvalósítani már óvodás gyerekek számára kialakított játékos foglalkozást, ami bevezeti őket a kvantumtechnológia világába. Na, nyissál ki az első Wonder könyvesét. Mit látom az első könyvben? Piros. A foglalkozás a Reggio Emilia szemlélet szerint és aköré épült. A gyerekek egy játékos módon, játékos környezetben, vizuális elemekkel sikeresen megtanulták azt, hogy hogyan is viselkednek a kvantum részecskék a kvantum számítógépben. Piros is vagyok. Itt is piros is. Egyszerűen vagyok. Pörögött fogok. Színek közt vagyok. Nem tudja senki, hogy milyen is vagyok. Miért is? A szülők nagyon nyitottak rá, hiszen a mi szemléletünk, a Reggio Emilia szemlélet, a lassú pedagógia híve, az, hogy a gyerekeket hagyjuk gyereknek lenni, és az ő természetes ösztöneikkel próbáljuk őket tanítani a világban lenni. Minden gyerek kapott egy képes könyvet, amin keresztül kaptak egy vizuális mankót és egy közös történetet, amin keresztül megtanulták, hogy hogyan is működik a kvantum számítógép. Majd ezt követően egy szuperpozíciós játékot játszottunk velük, amely során a gyerekek megtanulták, hogy a részecskék azok nem csak feltétlenül kettő állapotban létezhetnek, hanem egyszerre felvehetik mind a kettőt. Új. Na, ki milyen színű? Piros. Azt látok itt piros. Piros. Kék. És amit táncoltunk, milyen színűek voltunk? Kék, meg. Pontosan mindkettő egyszerre volt. Nagyon ügyes vagy, merünk még egyszerre mindkettő színes. Táncoljunk még egyet? A foglalkozás után meg is kérdeztük tőlük, és ez nagyon jól látszott, hogy a gyerekek internalizálták azokat a modern fizikához kapcsolódó gondolatokat, amik gyakorlatilag a szuperpozíciót jelentik. Az Európai Unióban is egyre nagyobb a fókusz azt illetően, hogy a kritikus gondolkodás, a természettudományok iránti kíváncsiság már megjelenjen egy minél korábbi fázisában az oktatásnak, és mi is ezt tettük figyelembe a játékos foglalkozás kialakítása során. A kvantumtechnológiák azok a jövőt meghatározó innovatív technológiák lesznek, és ezt már érdemes egy minél korábbi szakaszban megtanítani a gyerekeknek, ezt a fajta absztrakt gondolkodást és a modern fizikával kapcsolatos elméleti gondolatokat megosztani velük, hogy saját maguk tapasztalhassák meg egy ilyen foglalkozás keretén belül. Fontos az, hogy gyerekek maradhassanak, tapasztaljanak, kérdezzenek, és a kritikus gondolkodásukat fejlesszük. De nem mehetünk el amellett, hogy a digitális korszakban élünk, és ők ebben születtek, ebben a világban vannak. Ezért nagyon fontos feladatunk van, hogy mi hogyan szűrjük nekik ezeket az adatokat, és hogyan tanítjuk meg ebben a világban őket biztonságban mozogni. Hogy milyen is vagyok. Miért is?